Sziasztok! Itt vagyunk a Kreatív Kávé utolsó agyvéi nyári tábor utolsó napján. Megmutatom, milyen szép környezetben zajlott ez a tábor a héten. És már az előkészületek zajlanak a záró kis ünnepségünkre. Hát ezt muszáj megmutatnom. Aki még nem ebédelt, az így járt. Csodaszép kenyérlángosok sülnek. Méghozzá azt is mindjárt megmutatom, hogy kinek a segédletével, és hogy egész pontosan micsoda kemencében. Hello! Most leégetjük Gabika telefonját, azt a mindenit. Jó. Igen, még jó, hogy olyan hűvös van egyébként itt kint, ez külön. Ez külön jó. És itt vannak az alkotóink. Akiket most gyorsan lesokkolunk azzal, hogy levideózzuk, hogy hogyan is dolgoznak. Egészen konkrétan gyönyörű pipacsos mezőtrétet ki mit fest. Koncentráció elvonja a figyelmüket arról, hogy éppen most sunyiban. Szia, Gabika! Igen, a kiállítás is már megnyílt. Gyönyörűbbnél gyönyörűbb képek születtek a héten. Hát ezt most nem tudnám megmondani, hogy melyik milyen napon született, de itt láthatóak egy része. Valamint Andika, szia! Ő alkotta, bökjél légy szíves az alkotásodra? A sötét éjszakát a piros biciklit. Semmi baj, majd gyakoroljuk. Még a mulatost. Igen, és ami most újdonság, ez egy új technika, amivel készültek ezek a gyönyörűségek szintén. Bocsánat, én itt így elslisszolok. Ugye a csónak, a kapu, a bicikli, a kávézós lány. Ismételten látszik, hogy mindenki belevitte egy kicsit önmagát, és a saját ízlését, hiszen ennek az egésznek ez a lényege, hogy megadják nekik az alapot, segítenek a technikában, de mindenki egy kicsit maga alakíthatja a képét. Gabi, legbájosabb segítő. Újra itt. Anita, aki itt szaladgál a képpel, a második legbájosabb segítő.